Nagy Ervint nagy tisztelettel köszöntöm körünkben. Szép délután mindenkinek. Köszönöm a meghívást. Ennek a beszélgetésnek az a címe, vagy azt a címet adták, hogy színész vagy politikus. És azon gondolkodtam, hogy milyen gyönyörű is a magyar nyelv, Igen. hogy hányféleképpen le lehet ezt a két szót írni. Vesszővel, le lehet kötőjellel, le lehet éssel, igen, le lehet kérdőjelekkel, igen, és lehet még egy-két igekötőt mellé tenni, mondjuk, hogy már politikus, vagy még színész. Átmenetileg mi. Mondjuk ezek lettek volna a legérthetőbbek, ha azt írtuk volna, mint amit sokszor emlegetsz magadról, hogy ilyen föld alatti PRS vagy HRS vagy, az talán nehezebb lett volna. Igazán melyik vagy most? Éppen amilyen nap van, és amilyen rendezvény van, és amit diktál a napirendem, de szerintem ez a... Én nem szeretek ilyen kategóriákban. Alapvetően Magyarországon szerintem az egy probléma egy kicsit, és például az értelmiséggel egy kicsit olyan szűkös mesdjén jár, vagy nem mer kitekinteni, nem meri elvállalni bizonyos esetekben azt a közfeladatot, hogy mondjuk fáklyavívő legyen adott szituációkban, mert kategóriákban szeret gondolkodni. Az emberek szeretnek kategóriákban gondolkodni, azt gondolják, hogy egyébként kevesebb akkor rajtuk a felelősség. Addig tartok, hogy színész, én elmondom, jó, hát az Orbán Viktor is ott volt, de hogy elmondom itt a verset, aztán én már itt se vagyok, és ha megkérdezik, akkor én csak egy színész vagyok. Ugye, de ez egy tipikus versmondó fiú, nem? Igen, a Mephisto végén elhangzik, hogy mit akarnak tőlem, én csak egy színész vagyok. Én ezt már nekem... Tehát a katarzis élményemmel együtt a méreg is fölment bennem, amikor néztem, mert mindig úgy gondoltam a színészekre, kiindulva a Bessenyeiből vagy a Sinkovicsból, hogy vannak olyan forpontok az életben, a történelmünkben, amikor igenis dolgunk nekünk mások helyett is bátornak lenni. És a Mephistóban pedig csodálatosan le van vezetve az a fajta féle karrierizmus és adott esetben történelmi gyávaság, aminek én kezdettől fogva gyerekkorom óta én ellene megyek, és nem vagyok hajlandó avval beérni, hogy én csak a munkámat végeztem. Hát tudod, van ez a híres dolog, hogy valaki csak kinyitotta a kaput, valaki csak fölterelte az embereket, a harmadik meg csak megnyomta a gombot. Szóval, de kollektíve senki nem bűnös. Én azt gondolom, hogy el kell mászni néha a saját posztunkról. Én mindig is szerettem a sokoldalú bátor embereket. Cserhalmi Györgyöt tudnám ide idézni, aki számomra egy példaértékű, miközben gondolkodásmódja szerintem a baloldalitől egészen a jobboldalin keresztül tart, és idősebb kora ellenére nem fordult ki önmagából, nem hasonlott meg, és minden pillanatban bátor és egyenes tudott lenni, nyilatkozatai által. Én hiszek abban, hogy nekünk több a feladatunk adott esetben a színészeknek, művészeknek, néha egy társadalmi lelkiismeret megtestesítőként kell szerintem szerepet vállalni. Én senkire nem haragszom, aki nem ezt teszi, de olyan idők vannak, amikor meg a nemzetünk éppen 200 km/órával a szakadékba éppen halad, akkor nem lehetne észrevenni, hogy melyik autóba ülünk. Én összegyűjtöttem egy sor nevet, mondjuk az elmúlt 30 évből, én úgy gondolom, hogy neked sorsfordítók lehettek ezek az emberek, kollégák, mások. Az is lehet, hogy kicsit órolsz rájuk, kicsit haragszol rájuk, biztos, hogy van miért, meg biztos, hogy van oka is. Azt szeretném én, hogy itt az elején egy ilyen játék kedvéért egy-egy mondatban mondj róluk valamit. Jó? Aztán majd kibontjuk. Úristen. Kibontjuk. Ne a Rákai Filipnek. Nem, arra gondoltam, hogy kellemes emlékkel Máté Gábor. Szakmai apám. Mundruczó Kornél. Életem első filmrendezője és első filmes barátja. Herendi Gábor. Legnagyobb sikerem megrendezője. Endi Vajna. Ez már kicsit nehezebb. Kár, hogy nem lett a barátom. Komplex személyiség. Én meg fogom azt is tenni, hogy szobrot állítok neki a Maffinnak az udvarán. Akkor most jön a még nehezebb. Egyébként ezt a Fidesz nem tette meg. Fábry, Rákai, Lajos Tamás. Ezt így egyben raktam? Ezt így egyben, egy csoportban. A Fábryt ezt lehet ki, mert azt szerintem az egyel bonyolultabb személyiségű.
Sajnálom, hogy elgyávult időskorára. Egyébként levált a fiatalokról, miközben ő fedezte föl őket, a Duma színházasokat, valahogy a szellemiséget ezt nem tudta átörökíteni. Eljátszott az úszómester szerepét, aztán... Hát aztán én nem tudom milyen okból, lehetett volna bátrabb. Azért ő aztán látta, hogy kikkel kuglizik együtt. Szerintem ez egy sajnálatos deklasszálódás az ő részéről. Rákai. Ja. Kálmán. Nem tudok róluk mit mondani. Lajos Tamás. Lelkes, gumigerincű nyaloncok, akik C-kategóriát képviselnek a magyar művészet horizontján. Pintér Béla. Korunk drámaíró és színházcsináló zsenie. Nem szoktam lezsenizni embereket, szerintem ő az. Legyen egy magyar, de Márton. Márton? Tessék? Aha. Magyar Márton. Magyar Márton? Hát mert Magyar Péterről annyit beszélünk, Mártonról kevesebbet. Nagyon fontos elindítója volt ennek a Tisza mozgalomnak. Remélem, hogy az általa képviselt sajtóirány az valami hasonló lesz a jövőben, a közszolgálatiság. Egy jó barát, Túróci Szabolcs. Rá tudtam dumálni fél év alatt, hogy elég bátor legyen ő magához képest. És Magyar Péter. Ő mire tudott téged rádumálni? Vagy rá kellett te bátorságra mondjuk. A hazánkat. Erre dumált rá. No, hát... Egyébként nem kellett rádumálni nagyon, azt hiszem 5 perc volt. Igen. Jó, akkor kezdjük az elején. Máté Gábor, főiskola, osztályfőnök, igen. Katonába, igazgatód, nagyon és jó barát is, gondolom. Hát nagyon sok minden történt velünk. Hát ő az első olyan ember, aki szakmailag bízott bennem, meglátta bennem, 4000-en felvételiztünk, 17-et vettek föl, meglátta bennem a tehetséget. Ami nekem nagyon fontos és nagyon ritka a színészpedagógusok között, most túl az, hogy mennyire hasonlóan vélekedtünk a világról, igazságról, szolidaritásról, alapvetően jó színházat szerintem csak baloldali szívvel lehet csinálni a jelenleg kategóriában, remélem ezek a kategóriák már átíródnak majd, de aki nem megértő a bajjal, a nehéz helyzetben lévő emberekkel, az a drámához az nem fog konyítani, az mindig csak sikerről és dicsőségről és fantasztikusságról akar beszélni, ami önmagában elég unalmas. Szerintem az emberi nehézségek, drámák, gyarlóságok adják a gyúanyagot minden egyes színpadi helyzetben, és hát általában az ember ugye a tárgya minden színházi előadásnak, ezáltal aki nem kritikus gondolkodású és egyben elfogadó, az nagyon unalmas színházat csinál egy idő után. Lázadó voltál a főiskolán? Igen. Vagy kritikus? Nem, igen, és nem törte le a szarvamat. Tehát, hogy nem tagozó, tehát az a nagy pedagógus, aki nem magát neveli ki a következő generációból, hanem hogy meglátja azt, és néha félve ugyan, de szereti, ami ő nem lehetett, vagy ami nem tudott lenni. A Gábor nagyon ilyen, ő soha nem volt olyan konfrontatív, mint én. És én az első órán már avval szórakoztam, hogy tükröt mutattam nekik, behoztam egy hangyát, elkezdtem ugráltatni, instruáltam, kicsit megijeszgettem, és mint egy modelleztem azt, hogy mi történik velünk gyerekekkel a színpadon. És nagyon nagy sikerem volt, meg nagyon nevettek az emberek, mert hogy fellélegeztek, hogy valaki helyettük kimeri mondani. Voltam 18 éves, és nem azzal volt elfoglalva, hogy berakjon a sorba, hanem hogy éltette bennem ezt a tüzet, hogy mások helyett is kimertem állni, ha volt nehéz szituáció, abba megmertem szólalni. Ez nagyon fontos, hogy az embernek a szarvát egy jó pedagógus ne törje le, hanem persze kell azt terelgetni, rá kell szólni, szólt rám nagyon keményen, nem az volt, hogy ki voltam párnázva, hát olyan mondatokat kaptam, hogy nem tudtam hova nézni, pirultam szégyenembe, tehát pedagógus maradt és okított, de nem tört el a gerincemet, és nem tett alkalmazottá, hanem hagyta az egyéniségem kibontakozását. Ez volt szerintem messze a legnagyobb érdeme. Hát aztán megadott olyan szerepeket ezen a pályán, amivel el lehet indulni, és 180-szor játszottam a Talizmán című bohózatot. Ezt neki köszönhetem. Van, aki azt mondja rólad, vagy többen azt mondják, vagy írják,
hogy alapvetően amellett, hogy lázadó vagy, hogy megosztó személyiség vagy. Hála a jó Istennek. Szóval, nem hogy a se hús, se halemberek. ugye oda ment a főiskolára Dunaújvárosból egy csitri, Igen? és elkezdte az osztálytársait, a tanárait, a kollégáit, hát csoportosítani, vagy csoportokba Megmondta, hogy rakosgatni, ki a jó, ki a rossz. És még ilyeneket mondtak róla. ráadásul a személybe mondták. Mondtak. Igen, de hát azért, mert akkora igazságérzetem volt, ami nem fedte le a tehetségemet még. Tehát, hogy ez azért, ez fiatalkorban az emberrel előfordul, hogy annyira tudtam, hogy mi a jó. Így néztem az osztálytársamat. Játszottak egy mondat, két mondat, édes jó Isten. És hát csak azt látták, hogy a nagy göndör búrám így lené. Később mondták el rá egy ilyen 10 évre, hogy mindig azt éreztük, hogy csinálunk valamit, és az Ervin, itt ültem mindig a szélén, így lehajtja a fejét, hát akkor itt meg lesz a vélemény, itt pellengére leszünk állítva. Sokkal tehetségtelenebb voltam annál, mint amekkora kifejlett ízlésem, meg színházlátásom volt. És aztán harmad évben keményen meg is buktam. Tehát, hogy az életiskolája és a színésziskola engem kitanított arra, hogy milyen az, amikor megmondjuk másoknak, és nincs elég fedezet. És akkor nagyon rosszul voltam több évig. Nem is hívtak rendezővizsgába, anyámat meghívtam a premieremre, a Trabantig, amíg elmentünk, elmondták, hogy nem biztos, hogy ezt a pályát kellett volna választani. Hát nem volt egyszerű. És 10 évig kitiltottam apámat a színházból, mert annyira rossz voltam, úgy lógott be egy kerítésen Szentendrére, amikor a Talizmán premierje volt, hátul, mert megmondtam, hogy az apám nem jöhet be a jegyszedő lányoknak, hátul bemászott. Na nézzük, Mundruczó Kornél, ugye azt mondod, hogy első film. Igen. És azt írod valahol, hogy hát nem volt egyszerű ezt a filmet megcsinálni, mert hogy a borítékban nem jöttek a nem tudom, 100 000 vagy milliók rá, hanem volt egy autó, meg volt egy zongora. A Trabantomat eladtam, ő meg a zongoráját, így csináltuk. És született egy első film. Igen, és lett egy legjobb alakítás a Médiavé Fesztiválon, és megnyerte a legjobb első filmesnek járó, az akkor még létező filmszemlén. Barátság megmaradt? Meg. Most köszöntöttem föl, mert 50 éves lett az öreg román. Így szoktam hívni. Mert ő Romániából származik tényleg, tehát az édesapjának a vonala, úgyhogy ebben sokáig ők nem is katolikusok, mindig görög katolikusok, igen. És nagyon sokat ebben szívtuk egymás vérét, Gödöllőn laknak, tehát abszolút Magyarországon nőtt fel, de mindig nagyon büszke volt, hogy van benne román vérvonal. Most 50 évesen Sydneyben éppen rendez valamit, nem színházat, hanem filmet, és én énekeltem a Happy Birthday to You-t, mert a többi kollégája meg barátja nem tud énekelni, úgyhogy megvártak, amíg csatlakozok a Zoom beszélgetéshez, mert csak Zoomon tudtuk. És utána beszélgettünk egy órát egyébként pont a kultúráról. Azért az valahol baromira szomorú, hogy mondjuk a Mundruczónak Sydneybe kell filmet rendezni, vagy színházat rendezni. Igen. Hát ez kiállítja, egy C-kategóriás senkiházi, bocsánat, hogy ezt mondom, de egyébként vállalom, senkiházi operatőrök kegyeltek, a politika kegyeltjei, amikor előre táncolnak, ezek a legsúlyosabb 50-es években, amikor a traktoros regényeket írták, meg a mindenfajta ilyen agitpropos kiscsávok kerültek előre, és ők voltak a leglelkesebbek, ezeket az időket idézi, csak most nemzeti köntösbe bújtatva, amikor hát a Lajos Tamás sehol nem volt, amíg Andrew Vajna volt, mert nem engedte be. Kálomista se volt nagyon. Tehát, hogy ő pontosan látta a lihegő C-kategóriát, és kint tartotta. Azért mondtam, hogy én egyébként a Vajnának, miközben engem nem szeretett, szerintem megérdemel egy szobrot az öreg, mert volt 10 olyan éve a magyar filmnek, ahol a nagyon hülyék távol voltak tartva, és virágozhatott minden virág, volt gyerekszobája, és elkészülhetett a Testről és Lélekről kezdve nagyon sok olyan film, a Nemes Jelesnek, tehát hogy egy csomó olyan, ami utána nagy, komoly nemzetközi fesztiválon óriás díjakat nyert. Tehát volt egy ilyen aranykorszaka, mert egy lobby hálót rakott a magyar film felé, ahol a politikai potentátok nem rúgtak labdába. De hát a veszteség az végül is kétoldalas, mert nem csak a színész, a rendező, az operatőr veszít azzal, hogy mondjuk a filmjeit, forgatókönyveit nem támogatják, hanem maga
Maga a közönség. Hát igen. Mi veszítünk azzal, hogy nem készülnek ilyen filmek. Így van, nem jönnek haza, nem rúgnak labdába. Hát azért, és nekem az egyébként a bicskanyitogató, hogy egy Tilla, aki bocsánat, de tényleg minden sithalmot elhord a TV2-nél, és szerintem miatta nézik azt a tévét, meg néha a Hajós András arra jár. Tehát szóval, hogy egyébként a kutya nem kíváncsi erre a műsorkavalkádra, azért, hogy utána a tényekben egyébként elmondják azt az embereknek, ami katasztrofális, és akkor a propaganda megjelenik. És ez a Tilla, akik miközben nekik keresi a pénzt, és nekik tartja meg a nézőt a propaganda csatornáiknak, amikor effektíve, nem tudom, tudjátok-e, a ma film és a TV2 az ugyanaz. Tehát olyan, mintha most innen átsétálnék kb. Oda. Olyan közel vannak az irodák. És átmegy, bekopogtat, és 10 éve feleslegesen kopogtat. És most se, hát magától, haverjaitól szedte össze a pénzt. Nem kapott rá pénzt. A 8, úgy, hogy előtte a Csicskával is, meg mi volt a kerekesszékes történet, avval díjakat nyert. Külföldön. És ennek ellenére, tehát a saját úgymond nem is ellenséges alkotóikkal is megcsinálják simán azt, hogy nem kapnak 10 évig. Tehát olyan irigység és olyan vakság és olyan súlyos politikai befolyásoltság van az országban, ami miatt a legtehetségesebb emberek már nem is próbálkoznak, már régóta nem. Úgyhogy a Tisza az biztos, hogy ezt fölül fogja írni, biztos, hogy a mi döntőbizottságaink két évente változni fognak, nem 3-an lesznek, vagy 5-en, vagy 4-en, hanem lesznek legalább 7-en, vagy 9-en, hogy a teljes magyar kulturális horizontot lefedjék, értéket, kezdve Bereményi Gézától Mundruczó Kornélig, és akkor 2 év mindenkinek lesz egy ízléshulláma, és utána cserélődik, és nem beülünk 5 évekre, meg 4 évekre, hanem hogy azt szerintem ezt a fajtaféle cserélődést, ezt a Tisza párt biztos, hogy elő fogja mozdítani, mert úgy tartom igazságosnak. És el kellene készülni olyan filmek is, amik nem tudom, Erdély hányattatásáról szólnak. De még mondok ezzel kapcsolatosan, szerintem nem tudják az emberek. A feleségem most nyert Szlovákiában egy legjobb főszereplő. Hát, ezt elmesélem nekünk. Az a film arról szól, hogy a magyarokat és a magyar zsidókat, magyarokat kitelepítik. A kitelepítésről szól, amikor a gárda megjelenik, a szlovák gárda. A nagyon sötét pillanata, ugye nálunk a hideg napok, náluk ez volt, amikor a gárda megjelenik, ez a szégyenfoltja a szlovák történelemnek, és eljutottak oda, ezelőtt 3-4 évvel, hogy zöld lámpát mutattak, és szembenéztek a történelmi múltjukkal, és a feleségem játszotta azt a magyar nőt, akit kitelepítenek. És ebből a magyar koprodukciós fél, de most tényleg erre varjatok gombot, az fogja magát és kitáncol. Érted? Se szó, se beszéd, kérdezi a szlovák producerasszony, aki egyébként meg annyi díjnyertes alkotásnak a producere, hogy mi történt, elmondanám, hogy mi történt, mert se szó, se beszéd, eltűnt belőle a magyar koprodukció. Tehát a Nemzeti Filmalap se szó, se beszéd távozott egy ilyen filmből, ami ha valami, és amit mindig a zászlóra van tűzve, és mindig verve van a mell, akkor mondjuk minimum tényleg 1 milliárd forintot, nem ez most hagyd ne soroljon fel az összes félre sikerült magyar alkotást, de hogy ez nem a minimum a nemzeti identitásunknak, hogy hát milyen, sőt megköszönnénk. Nem állami szinten kéne a szlovák premiéren mondjuk magunkat képviseltetni? Nagy böggyel ott állni a Szijjártónak? És nem, hogy még ehhez is hülyék, már bocsánat. Tehát, hogy ennyire vakok, hogy amikor van egy teljesen egyértelmű helyzet, rájöttek valamire. Nem jöttek el aztán utána a premierre se, a magyarra se, rájöttek, hogy lassan, de biztosan kiderítették, hogy a Borbély Alexandra, szlovák-magyar színésznő, addig örültek, ja, ez a Nagy Ervinnek a felesége. És senki nem jelent meg. Na, ilyen szegénységi bizonyítvány, ennyire sötétség, ilyen sötétség van. Hát ugye mondod, hogy 1 nem milliárd, tudom, kérdés, vagy 1 milliárd forint, hogy azért nemzeti identitásunkhoz ennek 7-szeresét kapta most és mindörökké. Most és mindörökké ezt mondta? Igen, hát szép tervnek indult. Hát ez az, amikor emberek nem tanulják meg a szakmát, erre tudom azt mondani. Tehát, hogy Herendi Gábor nem azért csinál semmi pénzből utána a legnézettebb magyar mozit, nem azért csinálja meg, hanem mert ezzel foglalkozik itt 15-20 éve.
Emberek megtanulnak ilyen dolgokat, de a politika annyira hülye, hogy ő mivel soha nem dolgozik a parlamentben ugyebár, tehát ő nem tudja mi az, hogy főnök, nem tudja mi az, hogy kitartás, nem tudja mi az, hogy szorgalom, csak azt, hogy a Viktor bátyám szeret vagy nem szeret alapon. Ezért azt gondolja, hogy ha nagyon szereti azt, akinek filmet kell csinálni, akkor, és odaadja a pénzt, akkor majd így működni fog. Nem érti mi az, hogy 10 éven keresztül valami szakmát el kell sajátítani. A művészet se olyan, hogy nagyon szeretünk filmet csinálni, hát attól még az egy botrányos lesz. És annyira szeretnénk megfelelni az európai trendeknek, találjál ki újat. Nem ásoljál, találjál ki újat. Megnézi az ember, a föltámadott a tengert, olyan snittek vannak belőle, hogy Amerikába tanítják. És ezek a csúnya emberek csinálták, meg olyan színészi alakítás, hogyha a Robert De Niro megnézi, hogy mit csinált egyébként a Szirtes Ádám, akkor azt mondja, hogy Istenem, akkora volt, mint a Smoktunovszky. Nem tudom, ki ismeri a Smoktunovszky, tulajdonképpen szerintem a világ legnagyobb Hamletje volt. A 68-ban készült oroszok által orosz feldolgozás volt, és ő játszotta a főszerepet, jobb volt, mint az angol megfelelője, gyorsan akartam, Laurence Olivier, köszönöm szépen. Szóval, hogy föl kell találni valamit, meg kell csinálni valamit, és nem elég a lelkes, hosszú nyelvű politikai szolgalélek. Kevés hozzá. Az kell, hogy ott kell ülni, lócákon, pici kis hokedliken, és nézni, hogy csinálják azok, akik már régóta csinálják. És akkor így nem úgy, hogy 0 kilométeres producer, ez a úszkárfejű hülye. Hát azt hiszi, most nem akarom bámálni, mert nem ő a hibás egyébként, mert ő csak lelkes, hanem aki odaadja. Na persze, olyan nézd oda, hát annyit kisbuszoztunk együtt, hát adjunk már, most már olyan kitartó. Egyébként hozzáteszem, hogy az egyik legkitartóbb. De nagyon régóta kitartó fiú, és akkor megszolgálta ezt. Egyébként neki a legrosszabb, mert miközben a Maybach 90 milliós Merciét így saját kézzel mosogatja, mert nem akar, biztos vigyáz rá, vagy nem akar, hogy meghúzzák, és miközben így mosogatja közben, avval kell minden délelőtt szembesülni, hogy tehetségtelen vagyok, szar vagyok, nem jött össze. Ennél kegyetlenebb egyébként nincs, a művészet ilyen. Viszed magaddal, hogy megbuktál. És ő most viszi a lelki alatt azt, hogy megbukott és kevésnek bizonyult. És nem lehet fogni Sorosra, Brüsszelre. Miket írtak a csúnya kommentek miatt? Nem. Hiába vezényeltétek ki az iskolásokat. És hogy önkritikus legyek, a Hídembernél is ez volt. Hiába vezényelték ki. Nem sikerült, nem sikerült. Csak nagyon nagy különbség, hogy Bereményi Géza csinál filmet, és megpróbálja Kardossal, aki előtte a tanítványoktól kezdve olyan fantasztikus filmeket csinált, hogy a magyar filmtörténet sose fog róla elfeledkezni, az megkifut egy Széchenyi filmnek, meg egy Eperjessel, aki azért sok mindent csinált, és lehet sok mindent gondolni, de mögötte is egy 40 éves filmográfia volt addigra, és nem jön össze, mert túl nagy volt a hevület, és kevésbé lett jó, szerintem. Na, ha már a pénznél tartottunk meg, Szlovákiát emlegetted, nem is tudom, hogy... Pénznél Szlovákia, ilyen viszont. Hát hogy kell ezt, hogy szomorú, vagy szerencse, vagy szégyen, vagy mi, hogy még jó, hogy van szlovák filmalap, amiben hát lehet kérni. Már nincs, mert ott is van egy ilyen kedves populista bácsi, aki visszajött. Csak az a különbséggel például a szlovák értelmiségben és filmcsinálók között, hogy ott nincs ilyen, mint nálunk van ilyen kitartott dobzsa népség, akik lemennek Veszprémbe és hajbókolnak és egymásnak adogatnak díjakat, és szeretgetik egymást a különböző kurzusfilmekért és politikai megrendelésekért, hanem én most végighallgattam a szlovák 40 év után nem közvetítette, ezt azért ide teszem. Tehát a Fico most azt intézte el, hogy 40 évig volt közvetítve este 8 órakor a Nemzeti Filmdíj átadó, na most lekeverték, mert félt, joggal, mint kiderült, hogy mit fognak mondani ezek az emberek, akiket egy egész ország szeret, meg ismer. És meg is mondták. Úgyhogy streamelték, de most 40 év után képes volt, ez is olyan, mint az éjszaka. Szóval, hogy lekeverte, és mindenki, aki beszédet mondott, az oda pörkölt egyet. Tehát, hogy valójában a kollektivitás sokkal erősebb náluk valahogy. Kisebb a szakma, kevesebben vannak, és azok viszont elszántabbak, és
hát ott a Nemzeti Színház színészei a Kultuszminisztérium ablaka alatt egymásnak beosztják, hogy amíg az egyik próbál, addig a másik kimegy, egymásnak adják azt, hogy mondjon le. És ilyen táblákkal így állnak folyamatosan. Szóval, hogy karakán népség, de most a film alapra visszatérve, hogy nagyon sokáig, ugye, mert egy ilyen kurzus jött, aki mondjuk történelmi szembenézés, kritika, mi történt, a Kucsiák gyilkosság, megcsinálták. Szóval, hogy most készül az új egyébként, ami végigmegy, ami játékfilm, ami nem dokumentumfilm, és a feleségem fogna benne játszani a gyilkosnak a feleségét, mert ugye magyar a gyilkos, hát ezt most ebben nem mennék be, tényleg, sajnos ez derült ki. Ráadásul nekem az egyik barátomat megölték. Tehát, hogy az első gyilkosság Gútáról, én azt ismertem, a kenyírt, azt ismertem, teljesen egyszer csak fölhívtak, hogy meggyilkolták a kenyeret, és rá ugye kb. Egy fél évre volt, hogy ugyanez a csávó megcsinált, hogy ő volt a Kucsiák gyilkosságoknak a felelőse, és a magyarok szerezték meg a fegyvert is. Szóval, hogy nem állunk ebben. De hát, hogy jól értsen mindenki, ez a bizonyos szlovák film alap magyar gyártású, Magyarországon készülő filmeket is támogatta. Tehát, hogy ők egyébként úgy gondolkodnak, ahogy én szeretnék gondolkodni, és nekem, hát én ezt még nem mondtam el sehol, itt elmondom, én szeretnék létrehozni egy V4 filmalapot. Én azt lehet érezni, én dolgozom kint, nekem most a bárkám, a mencsváram az, hogy a cseh filmesek, a szlovák producerká, a Petra Polnisova felhívott, hogy kell neki egy magyar edző az új filmjébe, vígjátékba, és hogy elvállalom, mert 7 nap, és egy autista kislánynak, az apukájának, féltékeny apukájának kell lenni, aki nagyon vigyáz az olimpiai Rióba, a paraolimpiai játékokon, nagyon vigyáz a lányára, hogy vállalom-e. És hát kimentem, és hát akikkel én már dolgoztam életet, tehát csodál, mint a hazamentem volna, olyan érzés volt. És tulajdonképpen ő mentett meg, és annyira azt érzem, hogy ugyanaz a kulturális háttér, ugyanaz a történelem, ugyanaz a humor, hát ez egy csodálatos, na ez egy út, egy jövezet, mert ez tényleg az a V4-ek, és nem csak amíg egyetértünk politikailag, sose csináltak, sose tettek semmit, ami a V4-ek kulturális egybeforrásáért tett volna valamit az országban. És milyen jó lenne, ha lenne tényleg egy ilyen, ahova a Reisz Gábor is, a csehek is, a szlovákok is, a lengyelek is. És arról már nem beszélve, hogy ez egy piac, egy kultúrpiac is. Mert ha kinyitom és oda veszem a lengyeleket, meg a szlovák cseheket, akkor hirtelen vagyunk 50 millióan. Abban a pillanatban ez egy olyan történelmi kosztümös filmet kinyitni a V4-ekre, és megcsinálni most nem akarok hülyeséget mondani, de egy középkori, tehát a Trónok harcát, vagy egy Hunyadit, azt így kell megcsinálni, hogy a V4-ekre kinyitva, hogy mindenki úgy szerepeljen benne, hogy azok a piacok utána kinyíljanak, és legyen mondjuk moziforgalmazás, és végig menni a színészeknek, átutaztatni. Régebben a Cserhalmi forgatott, a Bán János forgatott a Mencellel. Ez egy nagyon élő, a csúnya átkosban ez egy élő, állandó szimbiózis volt itt a kultúrák között. Szerintem ezt mindenképpen vissza kéne hozni, és hogyha mind a 4 ország belepakolná minden évbe a belerakna 3 millió eurót, mondjuk az 12 millió euró, az már meg lehetne pályázni, és nem csak arra, hogy koprodukció, az az alap, de néha napján Reisz Gábor vagy az ott élő tehetséges fiatalokat is lehet belőle támogatni. Úgyhogy ez nekem vagy Jancsó, Mészáros Márta, szóval. Már ne is menjünk, igen, hogy hányan voltak, igen. No, hát a Mészáros Mártának ugye a férje az effektív a Temetetlen halottban, abban én dolgoztam vele együtt, a férje az lengyel volt. Nagyon nagy színész. Azt mondtad, hogy az Andy Vajnának szobrot állítanál, bár nem voltatok igazán jóba, vagy te nem voltál a kedvence, meg lehet, hogy ő se volt neked a kedvenced. Kicsit a kurzusnak volt kedvence, de... Hát átadott bizonyos tudást szerintem. De azért a pénzt, ami úgy gondolta, hogy érdemes, meg megéri, meg ez a könyv, ez a rendező megéri, az megkapta. Attól függetlenül, hogy nem volt a rendszer nem ő döntött barátja. El, hanem nem írta fölül a rendszert. Létrehozott egy DB-t, egy döntőbizottságot, amiben 3-2-es arányban volt. És ő volt az egyik. De volt olyan, hogy leszavazták, 2 maradt. És nem azt mondta, hogy na, mindenki menjen el kávézni, azt gondolják? Nem volt ilyen. Egy olyan volt, ami szerintem így azt mondták, hogy jó van, az öreg már, jó, ez a pappapíja volt, amit nagyon szeretett, 4 éve dajkálta, és akkor úgy voltak vele, jó, csinálják meg.
és tulajdonképpen hozta a számokat nagyjából, de hogy ő nem nyúlkált fölé ezeknek a döntéseknek. Szerintem ez nagyon-nagyon fontos. És nem azért akarok szobrot állítani neki, mert nincsen nála nagyobb alkotó a magyar filmpalettán, meg filmtörténelemben, de egyébként magamban én például így gondolom, hogy így kell a Tiszának, ez egy tiszás mondás, vagy egy tiszás elképzelés, hogy lehet, hogy nem voltunk jóba. Lehet, hogy engem kifejezetten nem szeretett, de én leforgattam a kincsemet, hagyta, hogy leforgassam a kincsemet. Lehet, hogy lehetett volna jobban is keresni, és nem a békasegge alatt a pérem, de megvolt a lehetőségem. Filmszínész tudtam úgy lenni, hogy nem szeretett. És szerintem ez nagyon fontos, hogy 10 évig a magyar anyagilag biztonságba helyezte, és ömlöttek a díjak. És egy Oscar-díj jelölés, és 2 Oscar-díjunk volt. Most csókolom, azért ezt valaki elérte, valaki kialakította a kereteket, valaki kifizette a számlákat, valaki olyan emberekkel vette körbe magát, akik gazdaságilag és ízlésileg értettek, és magára hagyta működni a rendszert. Szerintem ez nagy tett, és kár, hogy nem ez ment tovább, sajnálatos módon, az ő személye tartotta egybe, meg a politikától el tudta távolítani szerintem kellő mértékig. Lehet, hogy olyanokkal is körülvette magát, akik nem lopták el a pénzt? Hát meg olyanok, akik ismerik, tehát hiszen ez is egy szakma. Ungor Mária, ő volt a gazdasági igazgatója, ő, hogy képbe helyezzek mindenkit az ő szakmai kvalitásáról. Te kedvence voltál? Igen, nagyon szeretett engem, többek között szerintem ezért forgatottam, de nem ez volt a lényeg, hanem az, hogy az Ungor Mari például akkora külföldi alkotásokat tudhatott magáénak magyar gyártásvezetőként, mint a Cyrano. Tehát, hogy ő egy nagyon régi, nagyon motoros volt, aki minden koprodukciós nemzetközi szerződés, és akkor valaki azt mondta, hogy hát ezt a díszletfalat ennyiért csinálnám meg. Arra azt mondta, hogy ide figyelj Józsika, ha még egyszer megpróbálod túlárazni, úgy valakba rúlok, hogy leég a hajad. Nem úgy gondoltam, persze, hogy nem úgy gondoltad, fiam, mert ez nem ennyibe kerül. És belelátott az összesből, és mindent lát, és senki nem mert úgymond okoskodni. Tehát tulajdonképpen a filmbéli okoskodást, ez meg lett szüntetve. Tehát a gyártásvezetők nagyasszonya volt. Meg volt adni, hogy ennyi van. Nem az volt, mint elnézést a Grünék idejében, hogy ott maradt 5 milliárd forint kifizetetlen számla. Tehát, hogy forgott, amíg forgott, megcsúsztak a költségvetéssel, majd a magyar állam majd bankgaranciát ad, aztán kiderült, hogy nem. Úgyhogy azt tartott 2-3 évig, amíg rendezték ezeket a sorokat, és ki lettek fizetve a különböző alapokból, az ott rend volt. Na. Tehát, hogy olyan embert hozott, aki rendet tett benne, és senki nem mert különböző trükkökhöz folyamodni. Hát azt nem lehet ráfogni, hogy az elmúlt években jobbnál jobb filmszerepekkel elárasztott volna nemzeti filmalap vagy filmintézet. De nem baj, mert ilyenekben nem is akarok. De nagy mázli, hogy például van Pintér Béla. Igen, hát ez a színház. Ami most ilyen új otthonod, nem? Ugye a Katona az megmaradt, mint tagság, igen. De azért Pintér Béla az egy más kategória is, meg más otthon is. Bélával nagyon egymásra találtunk, és kölcsönös tisztelet övez. A Béla az nagyon, nagyon erős személyiség, nagyon nehéz is adott esetben, de szerintem olyan helyről csinál színházat, na ő hungarikum, azt gondolom, tehát nem interpretál. Ahogy megy előre a művészetbe az ember, egyre inkább rájön, hogy másolni az olyan, az egy könnyebb út, így mondom. Tehát mindent interpretálni, hát a világ színházainak a döntő többsége ugyanazt a 60-70 darabot forgatja körbe. Mindig ugyanaz. Macbeth, Hamlet, föl lehet írni a vígjátékokból, a Shakespeare vígjátékokból, királydrámákból, harmadik, tehát hogy megy, Csehovoktól, hogy mi megy, körbe lehet írni, tulajdonképpen az, hogy valaki saját kútfőből írta, rendezte, díszletet tervezte, jelmezt tervezte, zenéjét szerezte, és főszerepét játsza, és úgy, hogy ezt 20 évet csinálja úgy, hogy nem tudsz jegyet kapni 3 hónapra előre, szerintem ez példanélküli a magyar színház történelemben. Nem volt ilyen, ebben biztos vagyok, hogy saját kútfőből, innen. És olyan kulturális mixet állít mindig össze a néptánccal, tehát hogy ha valahol én mindig azt érzem, hogy a népi urbánus viták
művészi értelemben kioldódnak, feloldódnak és közös erővel hatnak, az pont mindig a Pintér Béla. A Pintér Béla elkezd ropogtatóst járni azon a színpadon a anyám orrába, ott leszakad a plafon, akkor megérzed azt, hogy mi a néptáncnak az ereje, mi az őserő benne, és az, hogy az mennyire odavaló, és hogy az nem mindig, az milyen ellenpont, milyen ráerősítés, hogy is lehet használni a kortárs művészetben jól. És akkor azért ilyen az én kulturális horizontom, mert ilyen alkotókkal találkozom, akik ezt tudják ötvözni, akik tudják egyesíteni ezeket az energiákat, kultúrenergiákat. És nekem ő példaértékű ebben, és amikor megfogalmazok valamit arról, hogy a kulturális horizontja milyen lesz a Tiszának, na ilyen lesz. És ebben lehet olyan kultúrbékét, és csak ebben meg kell találni mindenhol a megfelelő színvonalat. Tehát amikor a politikai bólogatás fontosabb, mint magácska mennyire tud néptáncolni, ott is baj van. De ott is baj van, hogy ki kap színházat, akivel olyan régóta nem kapott a Józsika, adjunk neki. Nem. De ha nem tudja, akkor meg a pályáztatási rendszer, hogy Magyarországon, bocsánat, most belementem a szakmába, de hogy itt olyan hányaveti módon történik az is, hogy ki milyen pozíciót kap. A politika a másik oldalról is, ne felejtsük el, ugyanúgy dobálta olyan embereknek, mint nem tudom, a Szűcs jut eszembe hirtelen a Kamaraszínházba, pontosan tudta, senki is fogalma nincs a színházhoz. És aki megkapta, ezt kapta, azt kapta, és akkor, mert éppen ők voltak hatalmon. Ezt szerintem sokkal szigorúbban kell venni, és nem, hát Hollandiában egy zenekar élére 3 fordulós felvételi van. És egy külön külső céget bíznak meg, egy HR céget, aki jellemzi a pályázókat. Komoly pályáztatási rendszer, hogy nem írok 4 oldalt, azt úgyis majd összekacsintunk, hanem hogy az egy olyan komoly megmérettetés, mint a legkomolyabb multi középvezető, felsővezetői szinten. És ők ezt így döntik el. Azt mondod, hogy, vagy nem mondtad ki, de nyilván így van, ha elmaradt filmszerepeket pótolja a színház, kárpótol. Azonban azt gondolom, hogy annál nagyobb kárpótlás, igen, mint ahogy március 15-én fölmentél a színpadra, kimondtál egy szót, és ott 100 000 ember ezt harsogta. Ki mondod? Áradjon? Most. Áradjon. De nem így mondtam. Áradjon! Így mondtam. Hát igen. Tehát, ha nem kárpótlás, akkor ez az, hát, nem? Nem lehet, tulajdonképpen, igen, nem összemérhető. És nem, ez valami tényleg, nem tudom, nem vagyok vallásos ember, a nagymamám szeretett volna megkeresztelni, nem hagytam magam 12 évesen, de erre nem büszke vagyok, ezt úgy mondom, hogy a feleségemnek, tehát hogy alapvetően teljesen más lett az egyházhoz, az Isten hithez, nagyon más lett a viszonyom, ahogy öregszem, és ahogy olyan feleségem lett, akinek meg van, és olyan családba nősültem be, ahol templomba járás van, és én is megyek, mert összetartja a közösséget ott Szlovákiában, Nagyszékelyben. Szóval nagyon sok mindenben megváltozott a viszonyom, de azt hiszem az egy olyan erőtér, amit én csak a vallás közelében láttam. És az, amikor az ember erre az ember tengerre letekint, akkor valahogy megváltoznak. Tehát ilyen energia szint, ilyen delej nincs a művészet közelébe. Tehát, hogy van elmélyültség, vannak csodálatos esték, de ez a típusú interakció, amikor fölmész, és még hát lehet, hogy az Azaria a Papp Lászlóba ezt érzi. Szóval, de hogy ez olyan tényleg, ami színészként, művészként, még a Papp Lászlóban, amikor, nem Papp Lászlóban, hanem az arénában. Nem az arénában, hanem a kicsi. Van a Puskás és a Papp László. Ugye? Igen. A Puskás arénába érezheti ezt az Azaria, én meg a Papp Lászlóba éreztem a Dés alatt, mert ott volt egy ilyen, az fantasztikus este volt, hogy na hát talán a csúcsa annak, amennyi ember előtt én még életemben először így felléptem. Hát nem, mert a Tisza eseményen ott vannak 200-300 ezeren. És mindenért kárpótol, hiszen ha még 20 évig nem csinálok filmet, de ez a közösség visszarakja a tűt a lemezre,
és visszavezet minket ezáltal Európába, akkor ha én soha többet nem leszek színész, és ez volt az én értelme az eddigi életemnek, akkor én békében fogok nyugdíjba menni. Az hogy volt, amikor 2024. február valahanyadikán, ott az első napokban, mondjuk otthon ültél a tévé előtt, ment a Partizánon egy műsor, ott ült egy pasi, és olyan furákat mondott, vagy szokatlanokat. És hogy, nézd már, ki van írva Magyar Péter. Igen. Mit gondoltál akkor? És mondjuk ettől a naptól hogyan jutottál a következő március 15-ig, mondjuk egy hónap alatt? Nagyon hamar azt a tónust ütötte meg, ami hát rögtön érezted, hogy hát valaki a halálcsillagból kijött, és Luke Skywalker akar lenni. Tehát, hogy ezt rögtön lehetett érezni. Az csávó, a birodalmi sisakot odavágta a földhöz, az azt mondta, na jó, Darth Vader tovább nem. És ez valami olyan, tehát tényleg ilyen katartikus, mint ahogy az ember gyerekkorában, vagy én a Star Wars első generációja vagyok, tehát hogy ott úgy értük meg a sötét, a gonosz és a jó küzdelmét, hogy létezik, hogy nem eleve elrendeltetett minden, hanem gondolkodnak bent is a fiúk, és ebből néha egyszer csak anomáliák lépnek föl, és valaki azt mondja, hogy az én neveltetésem, az én nagyapám, meg ugye az egész polgári etosz, azt itt a végén ezt nem engedem tovább, és ezt olyan halk konoksággal, kitartással így mondta, és azt érezted, hogy zavar van, nagyon nagy zavar van az erőben, mert itt most valaki elkezdett tényleg őszintén beszélni. És hogy itt hegyomlás lesz, az, hogy ezt ő fogja vezetni, azt nem lehetett tudni az elsőnél. Tehát szerintem a Partizánnál nem lehetett tudni. Csak, hogy elindult, a talaj megcsúszott a hegyen. És hogy ebből hova fogunk jutni, és ő aztán adott még egyet, és a Telexnél már lehetett tudni, hogy ja, hát ő annyira jól is beszél. És minden interjújában jobban beszél, és minden fellépésében jobban beszél, és a Szegeden, amikor itt volt márciusban, ahhoz képest már most hogy beszél. És ő lett szerintem a magyar történelem egyik legnagyobb szónoka. Senki nem beszélt ennyit a magyar néphez, az biztos. Te kerested meg a március 15-e kapcsán, vagy ő keresett meg? Az az első fölvett egy konta, tehát hogy valaki felhívott engem, akit én ismertem, egy ügyvéd, és azóta is az ügyvédünk, a Gál András, és akkor bejelentke, hogy van-e kedvem. Elzavarhatom, de hogy mit szólnék ahhoz, hogy a Magyar Péterrel találkozzak. Mondtam, hogy igen. Aztán kiderült, hogy én voltam az egyetlen. És akkor mármint, hogy mindenki félt. Tehát, és azóta is tart a félelem, hiszen nézzük meg a Gabit, a Jakubcsek Gabrielát, aki Magyarország egyik legkomolyabb televíziós személyisége, és ez akkor is így van, ha most éppen ez történik. Ezt nem szabad elvenni emberektől azt, amiért megdolgoztak 40 évig, szerintem ez egy nagyon rossz mentál a magyar közéletben, hogy valaki véleményes most éppen, hogy reagál, egyébként le tudom vezetni. Én is, amikor az első meghallottam, akkor így, tehát hogy volt bennem egy csalódásérzet, de tudom, hogy egyébként ő elvitathatatlan embere a magyar televíziózás történetének, újkori történetének, és én azért nem voltam hajlandó az MTV-ába soha többet betenni a lábam, amikor őt kirúgták. Meg is üzentem, hogy kedves édesanyját emlegettem annak a igazgatónak, szerkesztőnek, és mondtam, hogy ezt nem neked szól, kedves, aki felhívtál, de add át, hogy a Jakubcsek Gabriella kirúgása miatt én soha többet, a küszöböteket át nem lépem. És akkor váltunk egy ilyen nagyot, de annyira olyan csodálatos anyagi függésbe hoztak mindenkit a médiában, hogy én értem, hogy a Gabi attól fél, hogy itt úristen azonnal, és tulajdonképpen ez erről tanúskodik, hogy milyen mély a bosszúállási képesség, és milyen mély ezáltal a félelem, hogy mindenhova el tudnak jutni, és holnap reggeltől földönfutóvá tudnak tenni embereket, aki mondjuk a médiatérben dolgozik, vagy kommunikációs tréninget tart, de bármi módon cégekhez kötődik, annak elküldik a selyemzsinort. De az, hogy ide jutottunk, hogy egy Jakubcsek Gabriella
színvonalú, nagyságú ember, azon egyáltalán el kell gondolkodni, és félnie kell, mert egyébként őt megfélemlítették az MTV-jába. Én tudom tőle, hogy ő kapott nagyon keményet ott az életben. És azt, hogy ő nem akar még egyszer ilyen megaláztatásban részesülni, azt is megértem. Mert most olyan éles lövészet van minden, ami a Tiszapárt környékén zajlik, hogy azonnal teljes tűzerő. És rengeteg kollégám ezért nem jön mellé. Ezt szeretném kérdezni. Amikor a színpadon egyre több művész, kollégád, kapcsolatod lép föl, és miközben, vagy mielőtt oda hívod őket, akkor mitől lehet az a vélemény, hogy nem köszönöm, én nem megyek? Vagy biztos, hogy vannak olyanok, akik azt mondják, vagy én legalábbis így képzelem, hogy persze, örömmel, hogy most éppen, most nem jó, beteg a gyerek. Melyik, március 15, a wellness foglalás, nem. És akkor van az a néhány, mondjuk a Turóci, aki mondtad, hogy hosszú idő után, de azt mondta, hogy oké, akkor ott vagyok. Megváltozott a viselkedésem ennek kapcsán, mert nem ítélkezek már magamban. Pont amit most a Gabiról mondtam hosszan, ezáltal rétegelten kell ezeket a dolgokat látni, és szerintem, aki a Tisza közösséghez tartozik, annak alapvetően úgy látom egyébként most is ezen a közösségen, hogy kellően rétegelt, szegmentált és sokszínű a látásmódja, és nem azonnal pálcát tör. Nincs velünk, elárult minket. Ez nem így van. Nem így van. Pontosan tudjuk, hogy jó lett, tehát hogy arról van szó, hogy egyszerűen ilyen országot sikerült ide összefocizni ezeknek a fiúknak, amiben ezekkel számolni kell egy családanyának, aki nagyon sok gyereket tart el. Ez egy család, ő családanya, a férje pedig egy operatőr. Őt meg tudják fogni. Szegedi, bármikor. tegyük hozzá. Igen. Tehát, hogy, és mi kellő empátiával közelítünk e felé. Én mindig erre, és amikor nemeket kapok, én ne tudd meg, hogy hány nemet kaptam. Azért erre nem voltam felkészülve. Főleg akkor, amikor már mondjuk az első március 15-én már akkor majdnem a Nagymező utánig álltak, a következő Kossuth téri, pedig tele volt a Bajcsi Zsilinszkit, és azt gondoltam, na, hát akkor most az itt már minden oké. Hát milyen messze van a választás? Nagyon messze van. Addig nagyon nagy bosszú hadjárat még összejöhet. Úgyhogy én rengeteg olyan kollégám van, aki mondja, hogy félek, megmerik már mondani, félek, bajom lesz belőle, veletek vagyok, csináljad, köszönjük, fantasztikus vagy, ami arc nélkül tudok, megteszek érte, és tényleg azt látom, hogy lenézek, és mondjuk a Kossuth téren ott láttam legalább 15 kollégámat, zenészt, színészt, és tudom, hogy velünk vannak, de azt, amit Bede Zsolt és Ganaj Turó Bohár művel ebben a médiatérben utána bárkivel, aki a magyar kultúrát öregbítette, és ha kell életműveket köpnek le, hánynak le, bármikor, bárkit. Fábrét is szétszedik, 1 másodperc alatt kidobják. A sajátjaikat föllogatják egy fára, ha arról van szó, hogy a hatalmat védjék. Na most az, hogy ebben egy érzékeny, idegrendszerű művész, akinek nem az a pályája, hogy őt szeretni szokták, az ebben nem tudja elviselni, mert lehet, hogy idegösszeroppanást kap, lehet, hogy depressziós, ez nagyon sok minden, tehát ez egy érzékeny szakma. Azt én megértem, és akkor most úgy vagyok vele, hogy amennyien eddig voltunk, most már meg vagyunk. Köszönjük szépen, ebben elmegyünk, úgyhogy én ezt a még fölhívom. Nem, vége. Itt nekem a Sodró Elizától kezdve, a Túrócin kereszt, meg vagyunk, nem kell. Köszönjük szépen, mindenki velünk legyen a hátunk mögött, és a picit kis közösségeibe terjessze, hogy ez a jó irány. Egyébként így is gondolom, hogy elegen vagyunk most már. Majd aki jön, aki nagyon akar ajánlkozni, azt elfogadjuk, de én nem fogok futkosni emberek után már. Csináljunk egy kis... Csináljunk egy kis időutazást, és menjünk el 2026 május végére. Szivar, Balaton, ja, Ferrari. Ferrarik halmaza. Ezt nézzük tévén, miközben nézzük, hogy az ügyészség hogy végzi a munkát. Azt nézzük mondjuk a parlamentben, hogy
Magyar Péter aláírja a miniszterelnöki megbízó levelét, vagy lehet, hogy a Sándor palotában. Nem szabad ennyire, hogy kiénekeljük a sajtot. Nem. Jó, akkor nem sajt, akkor... Igen, mondjuk, jó sikerül. Nagy Edvin aláírja a kultuszminiszter megbízási papírját. Nem, valakinek a kultuszminiszteri megbízását. Igen, megbízás. Ricsi beáll a garázsba. Igen. Múzeumban. Reméljük. Az A6-os marad ott, ahol van valahol a Manó tudja, hol. Nagy Edvin fölszáll a 3-as metróra. Igen. Bemegy a munkahelyére, és elkezd gondolkodni azon, hogy mit csináljunk a Szegedi Szabadtérrel? Mi legyen a művelődésházakkal? Igen. Mi legyen az alternatív színházakkal? Igen. Mi legyen azokkal a... Most kormányprogramot szeretnél tőlem hallani? Nem, már csak egy dolgot, mert ezen sokat gondolkodtam, hogy amiket Pestről eltelepítettek múzeumokat, mondjuk a néprajzit, most ugye a közlekedési, akarják. Szóval, hogy vannak olyan megvalósított programok, amiket helyrehozni baromi sokba kerülne, de vannak olyanok, amik gondolom például a művelődésházak és az alternatív színházak, én úgy gondolom, hogy neked kicsit nünökkéd ez, mert hogy a művelődésház az a legkisebb közösség, ahonnan elindulhat minden. Az első befoglaló keret, az első élmény a gyereknek. És a digitális háborúba, mert szerintem az a háború, amit most a digitalizmus ellen a fiatal generációkon keresztül, az idősebb generációknak meg kell vívni, és valahogy a figyelemért folytatott iszonyú küzdelem. Amivel én magam, a lányom, a 14 éves lányom, hát hogy, és hol tudok kapcsolódni, hol tudok Spotify versenyek, DJ-zünk, én adok, ő ad. Tehát, hogy ki kell találni nekem is a stratégiáimat, hogy tartom meg az ő figyelmét, hogy rakjuk le, és hogy megyünk el együtt teniszezni, hogy tudom kiszedni ebből az állandó platformokból, és hogy az online függés olyan szempontból, hogy ők már nem is függésként fogják föl, hanem minthogyha az is egy avatárjuk lenne. Abban ők dolgoznak. Aztán itt is dolgoznak, és ők multitaskba, tehát ők nem gondolják, hogy amíg ott vagyok, itt nem tudok lenni. Hát látom a lányomon, hogy mondja, apám, mindenre emlékszem, amit mondtál. Csak közben balkézzel megírtam 4 barátnőmnek, hogy hova fogok menni este veled. De hát nem figyeltél. Az összes mondatomat visszaidézi. Magyarul tényleg tudott egyszerre. Ami nekem furcsa, hogy miért nem így, az így. Mert azt mondja, hogy apa, hát ez már hol vagyunk? Hát a bal szememmel ezt nézem, jobbal ezt hallgatom, bal kézzel pedig teniszezek. És mit nem értesz rajta? Szóval, hogy ezek, amik igazándiból érdekes kihívásai lesznek, és most már azért a nagy Netflix és stb. Az Adolescence sorozat, amit kapizsgál, hogy mekkora bajok tudnak abból lenni, hogy szétszakadnak a generációk, hogy a tudásátadás az már nem lesz fontos, mert ott vannak a bázisok, lehívja és kész, nem kell hozzá a nagypapa. Szóval, hogy ezekben a most igazán érdekes, nem az, hogy mi a NAT, tehát úgy vagyunk elmaradva tényleg a neandervölgyi jó édes mindenit. Tehát nézem, hogy ezek NAT-ról beszélgetnek, hogy most, hogy már rég arról van szó, hogy ezeket a kapcsolatokat hogyan erősítsük meg, mik azok, hogy tudunk az idősebb generációt, hogy tudom közelíteni a fiatalhoz, mik azok az érzelmi, feltétlen fontos minták, amiket viszont el kell sajátítani, hogy ne legyen olyan bullying bent majd az osztályterembe, hogy ne váljanak olyan kegyetlenekké, mint ahogy tudnak gyerekek kegyetlenné válni, mert kapnak valami érzelmi keretet, ha otthon nem, akkor az iskolában. Ezek az érdekes dolgok, ezek a 21. századi kihívások, nem az, hogy szuszakoljunk bele még a törít tankönyvben, hát bárhonnan elérik már. Szóval, hogy visszatérve, ugyanez a kultúra, hogy a kultúrtérben, amikor megérkezik a legkisebb faluba, hogy ott kitalálkozik vele, mit mond neki, mi az élmény, hogy menjünk vissza, ilyet még otthon nem láttam, ez nincs, amikor a kezemben van a kütyű, hogy milyen terű asztalkámat adunk a legkisebb helyeken, hogy utána esetleg legyen kedve színházzal foglalkozni. Nagyon érdekes lesz, hogy a színház megint túl fogja élni a következő megrázkódtatást. Miért? Abból gondolja az ember, hogy deepfake,
Ha azt mondom, hogy deepfake a hangfelvétel, tehát mindent meg tudnak csinálni. Mi az egyetlen dolog, amiről meg tudok bizonyosodni? Most mi, hogy ti néztek engem, hogy bejöttünk ebbe a terembe. És 3D-be látjátok az Ervint, ő beszél hozzá, elrontja, röhög. Te érzed, hogy ez valós. És ez a színház megint túl fog érni, mert ez lesz az egyetlen dolog. Mert minden más meg lehet bingizni, meg lehet tekerni, és meg lehet minket téveszteni. Úgyhogy szerintem a legdrágábbak egyébként 5 év múlva színházjegyek lesznek, mert egyébként minden, tényleg, tehát ott lesz olyan, hogy ha valami kuriózumra vágyom, hogy élőre, hogy tényleg itt a Nagy Ervin játszik, akkor Pintér Bélát kifizetem a jegyet, mert ha akarom látni, ha olyat csinál. Szóval, hogy visszatérve, az, hogy színház, az, tehát ami ott kapok, amit én Szántó Peti bácsitól kaptam, az érdeklődés felkeltése, tehát ezek a szakemberek, az összes végeken, Gyöngyös külsőtől kezdve, Szegeden át, Dunaújváros belsőig, szóval, hogy ezek ott olyan emberek jöjjenek szembe, olyan népművelők, olyan kiképzett emberek, akik aztán generációknak egyébként a közelítését a magyar kultúrához meg fogják határozni, az szerintem az az igazi nemzeti kulturális stratégia. Na, az fontos, és ebben kell előrejárni, és biztos vagyok... Ez része a TAO? A kultúrházaknak, vagy a színházírozásnak? Én a TAO-t vissza szeretném egyébként hozni, szerintem a TAO jó dolog. Tehát kell hozzá egy TAO felügyelet. Hát nem lehet az, hogy valakik elkezdték árulni egymás között 20-30, hozok egy kis TAO-t neked, nem tudom, 500 millióért, leveszem a magam 20-át, és még mindig milyen jól jársz. Meg Disney on the Ice, 2 bohóc, egy egész jéghoki meccs szünetébe, kicsit így csinált, meg kicsit úgy csinált a jégen, és utána azt beszedték, mint nézett minket egy egész csarnok, tehát és akkor elküldték erről a számlát. Szóval, hogy ez a vattázás, ugye, szóval, hogy ezeket a trükki-mükkiket, ezeket a magyar okosban, ami tulajdonképpen megölte a TAO-t, és Orbán Viktor a reggeli habos kakaója mellett kihúzta, azt meg kell reformálni, meg egyébként ma már, hát ide felrakok egy kamerát, és látom, hogy mi történik ebben a teremben. Tehát, hogy ez is olyan, hogy most úgy érzem, de hát nem lehet mindenhova őrt állítani. Őrt nem, de ipari kamerát igen. Tehát, hogy lássam, hogy mi történik a termekben, de jó, ez most GDPR, meg 1864 másik dolog, meg nem ez a megoldás, de ha azt is szegmentál, milyen közfeladatokat lát el, hogy nyugdíjasokat fogad, hogy utána tanárokat fogad, hogy utána a tanárok 50%, az egyetemisták pedig 60%-os eggyel jönnek be, és aki ezt vállalja és csinálja, az 15%-ot kap. Szóval nagyon sok minden olyan dolog van, amivel lehet finom hangolni a TAO rendszert. Én hiszek benne, mert egyfajta egyenlőséget ad, és hogyha valaki a Kökőszi Bobolysza vagy Dőlő Létrák társulatában valaki csinál egy előadást, és az apukája úgy gondolja, akkor megkaphatja ezt a pénzt. Tehát, hogy van benne, nem az szabályozza be feltétlenül, hogy én mit gondolok a művészetről, hanem hogy létrejön, és hogyha össze tudja szedni a pénzt, a keretet, és van, aki odaadja, akkor legyen. Szóval, hogy ebben van valami olyan dolog, tudod, hogy én nem szeretem azt, amikor mi mondjuk meg, hogy meddig tart a magas művészet, és honnantól nem az. Ez egy nehéz dolog, vannak olyan szektorok, ahol ott kell lenni. Ott kell állni, ezt csinálják Franciaországban, és ezt csinálják egyébként Angliában is. Vannak kifejezetten kiemelt, dotált társulatok, vagy vannak olyan dolgok, amik eltűnnének egyébként a piac szorításában, és fontos, hogy legyenek, mert mi azt gondoljuk, hogy fontos, hogy legyenek. De alapvetően a nagybázis, szerintem a nagybázisban a TAO rendszer jó volt, és a színházak jól tudtak tőle működni. Megint a lop, csal, hazudik, nem azt mondja, ami van. Tehát tényleg a magyar okosba ott tönkrement ez a rendszer, és rájöttek, hogy a budapesti ellenzéki színházakat rövidpórázra lehet fogni, hogyha majd ők adják oda. Erősen ide tartozik tegnap, és ez elárulok titkot, tegnap a gyerekeimmel beszélgettem erről a mai beszélgetésről, és szóba kerültek a független színházak, alternatív színházak is. Azt mondja az egyik gyermekem, hogy mi lesz azokkal a színházakkal, akik hosszú évek óta 0 fillérből gazdálkodtak, és 0 fillérből csináltak fesztiválokat, előadásokat, remek dolgokat. Maszk. Igen. És mondjuk azt.
és egyszer csak eljön az a nap, amikor így megcsörren a telefon, Mennyi pénzt kértek? mennyi pénz jött a számlánkra, ott elkezd csörögni, hogy mennyire lesz szokatlan, nyilván szokatlan lesz, de hogy mennyire tudnak élni majd vajon tényleg azok a társulatok, színházak, csoportok a lehetőséggel, akik ettől teljesen el voltak szoktatva. Hogy csinálták a auschwitz-i rabokat? Nagyon lassan etették tejjel. Tehát szerintem nem az van, hogy hónaptól 2 milliárd, hanem hogy visszatérünk szépen egyébként a normál kerékvágásba. Tehát, hogy azért az abnormális, amiben élniük kellett, mert ők csinálták a kritikai, az ellenzéki, a nem szokványos, nem a populáris dolgokat, és ez mindig olyan gyanús a hatalomnak, és a hatalom deformációja tényleg arról tanúskodik, amikor ezeket a társadalmakat elkezded így érted számítani, mibe kerülne odaadni? Hát te nem, ha Mészáros Lőrinc reggel eszik és leesik ennyi pénz az asztalra, nem vesz észre. Tehát most ezt nem odaadni, nem azt mondani, hogy nehogy szó érje a ház elé, tessék, itt van, csináljátok, jó, tudom, csúnyákat fogtok rólunk mondani, de mi nekünk akkor is fontos. Miért nem lehetett ezt kimondani a szájával valakinek? Ez miért olyan, és hát alig, tehát az a közösség nincs olyan erővel a magyar társadalom összességére, egyszerűen csak létezik, mint színfolt, és nagyon fontos színfolt, ami megtermékenyíti a nagy kőszínházakat, meg a nagyobb együtteseket. Erről szól. Egy keltető, egy csodálatos kísérleti labor. És ezt nem észrevenni, hogy egyébként ez egy politikai együttélési gesztus, hanem nullára azt is, ebből látszik a paranoia. Tehát, hogy azt is elpusztítjuk. Miközben a Vigyánszky Attila Szarvassá változott fiú című előadása sok minden volt, csak nem szokványos. Tehát ez egy alternatív, kifejezetten alternatív előadás volt, amire a magyar szakma így kapta fel a fejét, és utána ő pénzparipát, fegyvert, meg átjött, meg főrendezői poszt, meg stb. Tehát tulajdonképpen ő azokat rugdalja, a hülye baromja, nem tudok jobbat mondani, ilyenkor nagyon mérges leszek, mert ő onnan jött, ő az. Ő az, és miközben ő abból a kultúrából jön, és mindenki odáig volt érte, hogy milyen különleges színházat csinál, ő most pont azokat bünteti meg a legjobban. Csak egy országgal arrébb. Hát ha a fia fog a székébe kerülni egyszer. Én sok mindent meg fogok ezért tenni. Itt a vége fele... De bocsánat, mielőtt valaki félremagyarázza, nem rajtam fog múlni. Tehát, hogy ez lesz egy nagyon komoly kuratórium, ami ezt eldönti. És természetesen nem az van, hogy itt élő pályázatokat át fogunk írni és ki fogunk dobálni. És most mi jövünk, ilyen ez, amíg én közelébe leszek annak, ahogy a Tisza Pártnak a kulturális mondatai hogy hangoznak, az biztos, hogy nem fog elhangozni senki szájából, hogy na most mi jövünk. Ez ilyen nem lesz. Beszéljünk egy picit itt a vége fel a szigetekről. Vége van egy hosszú, mondjuk 3 hetes, 24 órás menetelésnek a nemzethangi aláírásoknak. Most egy kicsit a pultok megpihentek, de gondolom, hogy a pultok elő fognak kerülni néhány hét. Nem lesz idejük. Nem lesz idejük. Igen, arra, jó, hogy ez biztató. Köszönjük szépen. Ne tessenek messzire tenni a pultokat. Ne, tényleg a pultokat. Egy életünk projekt. Aztán nyilván mindenféle programok. És eljön az a nap, ahol te aláírtad a kinevező okmányt, és velem úgyis tegnap ebben zrikált egész a felesége. Mit mondtál, hogy azt írják, hogy már Ervin Kutus semmit nem mondtam. Azt mondtam, hogy jó, nem hajolok el, de természetesen ez egy hosszú folyamat. És na, szóval mi lesz a szigetekkel? Egészen röviden. Mi lesz a szigetekkel? Mi lesz a dolguk? Mi lesz a dolga a Tápé, a Szegedi, a Hódmezővásárhelyi, a Dunaújvárosi, a Zsombólyi, a Mosonmagyaróvári, a budapesti sok száz, tehát ennek a néhány ezer szigetnek, meg az ott baromira lelkesen én ugyanígy el fogok, működő tehát, embereknek. Minden csodálatosan történik, akkor én rá 3 hónapra idejövök, és megkérdezem, hogy mit gondoltak. Jó irány? Jó irány. Szaván fogjuk? Teljesen. Tehát szerintem mi nem arra fogjuk használni, mint a polgári köröket Orbán Viktor.
Tehát én azt gondolom, hogy a Tisza-szigetek tehát tényleg egyébként fantasztikus megélni, ide jönnek az emberek, ide akarnak tartozni, de ide nem kell felszólítani, hanem burjánzik. Az a csodálatos nemzeti immunrendszer, amit én a Tiszának gondolok, hogy na, egyszer csak úgy nem tudom, én tényleg be tudom könnyezni azt, hogy egyszer csak előlép az a mélyben rejlő erő, ami a mi nemzetünknek a derékhada, és azt mondja, na most itt megállunk, mert lekanyarodunk az európai térképről, és most itt egy cezúrát kell tartani, és újra kell gombolni ezt a kabátot. Én azt gondolom egyébként, hogy mi úgy fogunk gondolni a Tisza-szigetekre, én legalábbis nekem az a vízióm, hogy ez a mi választópolgáraink és szimpatizánsainkkal ugyanúgy kell a dialógust folytatni. És el kell menni, és meg kell kérdezni, hogy na, dolgoztunk egy éve, maguk mit gondolnak? Én ezt gondolom, látják. Látszik? Hát ez a része nem látszik. Az látszik, az jónak tetszik csinálni. És mivel van probléma? Mifelé nem néztem én? Hát a fotográfiát letetszett szarni, Ervin. Ha gondolkodunk. Igen, légy szíves, írd föl. Szóval, hogy szerintem arra való, a diskurzusra, hogy kijavítsa, hogy érezzük, és nem arra ködös nemzeti konzultációkat 7 milliárdért, hanem hogy el kell jönni, és az emberek szemébe bele kell tudni nézni, és a Tisza-szigetek szemébe mindig bele kell tudni nézni, amíg kormányzol. Ez a dolgod, mert tőlük kapod az energiát, erőt, bizalmat. Én így gondolok a politikára, aki ettől aztán letér, cinikus lesz, és elefántcsontornyokba, zebrák között éli mindennapjait, annak vége van politikai értelemben, mert elengedte a valóságot, elengedte az embereket elengedi a valóságot. És nagyon késő, amikor Lázár János megpróbálja behozni a 15 évet 3 hét alatt. Nem fog menni, mert nem kérdezte őket eddig meg. Úgyhogy én azt gondolom, hogy egy folyamatos diskurzus lesz a Tisza-szigetekkel, és mi nem használjuk a Tisza-szigeteket, hanem beszélgetünk velük, és megkérdezzük, hogy jól gondoljuk-e, jó az irány, van-e kritikai észrevétel, és érezni fogják, hogy ők, a közösség ugyanúgy megmarad hátunk mögött, szimpatizánsként, vagy kritikusként, és el fogjuk viselni, és nekem, amikor Péter azt mondta, hogy igen, itt ha valaki rossz kultuszminiszter lesz, ez le fog mondani. És ezt itt meg tudom ígérni, hogyha nekem nem megy valami hosszan, és hiába vagyok én az egyik hú, de ismert, ha nem megy, és be kell lássam, hogy ez túlnőtt rajtam ez a történet, vagy rosszul mértem fel az erőforrásaimat, vagy nem ismerek elég embert, vagy túl bátran csináltam valamit, és nem volt jó, én le fogom vonni a konzekvenciákat, és hát felénk, azt hiszem, ez szinte az első ilyen mondat volt, amit tényleg megtanultam, hogy fiam, vállald a következményeket, most, mert a csapattal, vagy veled ez történt, ezt hibázták, kimész, és azt mondod, hogy én voltam. Tehát az továbbá nagyon fontos. Úgy látod, hogy a szigeteknek az önállósága a Tisza párt mellett az maradjon meg. Én nem azt gondolom, hogy kis identitás. Igen, tehát hogy mi nem úgy gondolunk, mint Glédában állított hadsereg, aki csak ugyanazt mondhatja. Hát ez az újdonság ebben az egész politikai életben, vagy politikai térben. Az az újdonság, hogy ti önálló entitás vagytok. Nem az, hogy itt mi megszereztük a saját hadseregünket és hadsereget. Nem. Gondolkodó, kiművelt emberfők sokasága vagytok, akinek minden egyes véleménye fontos. Nem tudok mindenkinek a kedvébe járni, of course, természetes. De azért nézve, hogyha ti azt gondoljátok, hogy ebben az országban rosszul mennek a dolgok, és becstelenség van, és lopás van, és azért ebben van valami ugyanolyan erkölcsi platform, amin vagyunk. Ezért valószínű, amikor én jól csinálok valamit, akkor nem azt fogjátok mondani, kiindulva Magyar Péterrel által érzett szimpátiával, vagy velem érzett szimpátiával, ha én valamit jól csinálok, akkor azt fogjátok mondani, hogy ez az, szuper. És valamit rosszul, vagytok annyira önálló és annyira önjáró közösség, hogy azt mondjátok, hogy elnézést, én most itt nem értek egyet, ezen gondolkodjunk el, vagy itt vitázzunk most erről, hogy ez a színházi dotáció, ez most jól sikerült-e, hogy jól alakították-e ki ezt a rendszert. És akkor, mert azt érezzük, hogy mondjuk a szegedi kortárs nem úgy kap. Vagy bármi. És akkor beszélgetünk róla. Szerintem én ennek látom értelmét, ebben látom a megújhodást. Ahelyett, hogy igen, ilyen nyájba tartotta a Fidesz a szavazóit, polgári köröknek indultak, aztán most mi van belőle? Hát pénzt adnak azért, hogy menjenek békemenetelni. Hát én soha.
Én nem tudom, én akkor elmegyek Remetének. Sok buszt kéne ahhoz venni a Tiszapártnak. Jó, tehát ami Tisza-sziget elindul. Szigeteken induljanak. Igen, de hál' Istennek az emberek fogják magukat és fölülnek a vonatra. És kiszámolják, hogy 8 óra alatt Pestre érnek vele. És kétszer átszállnak a vonatról, de ott vannak a március 15-én. Szegléden csak át kell szállni. Egy picit. Jó, az elmúlt napokban lehetett kérdéseket, vagy gyűjtött a szervező kérdéseket, és mindenki a lelkemre kötötte abban az utolsó negyed órában, 20 percben ezek a kérdések hangozzanak el, vagy legalábbis jelentős részük. Alternatív színházakról beszéltél, akarsz-e még ról mondani valamit? Alternatív színházak Most voltam tegnap, már összefolynak a napok, tegnap előtt voltam. Igen, tegnap előtt voltam, a FESZ is ott volt, és az összes független színházi vezető is ott volt. Volt egy kerekasztal beszélgetés, képviseltette magát a Momentum, a Kutyapárt és a DK, és ott beszélgettünk pont egyébként TAO, nem TAO, de ugye vannak még külön. Én nem szégyellem bevallani, engem mindig érdekelt, hogy nálunknál kicsit szerencsésebb történelmi fejlődésű országokban mondjuk ez hogy van. És Olaszországban és Angliában csak és kizárólag ugyebár a szerencsejáték az, ami külön alapot képez. Nálunk is volt az NK-annál, amíg ugye gondolom teljesen másra nem kezdték el használni, és kiüresítették. De kétfajta féle táplálkozás volt ebből. Én azt gondolom, hogy a pályázat az egy nagyon fontos dolog, és a franciák szerintem ebben szinte a legjobbak, hogy kell felépíteni, hány évnek kell megfelelni például, amíg azt mondod, hogy te dotációra, tehát nem az, hogy holnap reggel alakítunk valamit, holnap után meg beadjuk, hogy ez van, hanem hogy önerőből mutatni kell, hogy én ezt akarom csinálni. És fel kell mutatni, hogy 2 éves működésem van, művelődési házba, ahova beengedtek minket, mert volt fűtés, villany, kaptunk egy kulcsot, kaptunk kávét, meg kaptunk 2 banánt, én ezt akarom elérni egyébként, mert minden francia műfázban ezt látom, hogy van, és én ezt kaptam gyerekkoromban, hogy legyen ott fűtés, meg világítás, hogy az ember bármit alkothasson. És azt mondják, hogy 2 évet csinálom, szeretnék pályázni. És akkor a döntőbizottság szépen eldönti. Szerintem ugye a jegyár, tehát nagy publikum nincsen, tehát a jegyárbevétel az ilyen szempontból nem lehet a TAO-val, mint a TAO-val összekapcsolni. Ezért valószínű pályáztatás van, ahogy ez volt. Ez volt nagyon sokáig. Annak is szerintem a szabályzottságát, és hogy mit kell érte tenni. Szerintem ez fontos. Abban lehet nemzeti kulturális stratégiát elhelyezni, hogy az ember, pici együttesről van szó, azt szeretném tőled kérni viszont cserébe, hogy el kell menni iskolába minimum 4-szer. Kell olyat csinálni, ami mindenképpen mondjuk az elfogadást, vagy bármit iskolai szinten, iskolai előadás szinten bevonni, tehát az edukációba őket. Ezt meg kell érte tenni. Továbbiakban el kell menni 3 nyugdíjas házba, és ott is kell tartani nektek előadásokat. És mi ezt szponzoráljuk, de ezt meg kell érte tenni. És ez nem választható iparág, hanem ez a kérés. Tulajdonképpen szabály. És hogyha ezt jól fekteted le, akkor tulajdonképpen nagyon jól tud támogatólag szerintem ez a szegmens és a függetlenek is bekapcsolódni. És le kell ülni egy sarokba, sokat gondolkodni róla, és a FESZ-szel és minden, ami nagyon fontos még, amiről teljesen elfeledkeztek, mert ugye Vigyánszky Attila ül egy nagy bársonyszékbe, tényleg nézi a Dunát a Nemzeti Színházba, és akkor ilyen joystickkal így gondolja, hogy ő gondolja. A szakmai szervezetek meg a fasorba sincsenek. Tehát, hogy én nagyon komolyan gondolom azt, hogy rendkívül erős művészi érdekérvényesítő szervezeteket, szakszervezeteket kell létrehozni, vagy ernyőszervezeteket, amik kormányzati magasságokba tudnak fellépni, kérni, beszélgetni, követelni. Ezzel kapcsolatos egy kérdés, hogy a művészeti nevelés megújítása, az mennyiben szerepelhet a Tiszapártnak majd az igazi programjába? Hát most nem az van, hogy minden nap tesi óra, hanem minden héten egyszer színház. Most mondtam valamit. Vagy minden egyszer valami, vagy zene, vagy koncert, vagy múzeum kötelezően. Minden héten egyszer, minden osztálynak.
Eldönthetik. És erre lehet szintén pályázni. Most csak mondtam valamit, ezek akaratok. Ezek elképzelések. Ha nem az van, hogy minden nap már pedig tesi óra lesz, ja, csak nem raktunk mellé tornatermet. Aha. És ezt tényleg valaki nem gondolta át, hogy kötelező minden nap testnevelés óra, milyen szép, egyébként tényleg szép. Egy baj van, hogy már a testnevelők se tudnak egy bukfencbe belehalna a gyerek. Hát tényleg az anyám mondja, tehát hogy valójában onnan is elfolytak azok a szakemberek, tehát hogy ugyan semmi más nincs, kapnak egy labdát, aztán futkározatok gyerekek. Tehát nem az van, hogy úgy van testnevelés, hogy legalább esni megtanítsuk a gyereket. Volt a judósok, nyilván valakinek a gyereke volt valahol, és látta, hogy mi minden történik egy foci meccsen, hogy nem tudnak esni. És a Judo Szövetségnek volt egyébként szerintem egy remek ötlete, hogy ők szívesen ingyen bérmentve mennek iskolákba, és a gyerekeket egy tatamin megtanítják, hogy amikor esnek, akkor ne törjék el kezüket, lábukat. Mert nincs az a testnevelés, ami ezt megtanítaná nekik. Na mindegy, de ugyanígy a kultúrát, tehát például most ez egy ötlet, és a hasamra csaptam, nem gondolkodtam rajta. Szerintem így kell visszahozni, és meg kell erősíteni a népművelői szakot. Tudom, hogy van, de szerintem elenyésző, vissza kell emelni a rangját, és vissza kell emelni a bérezését. Szerintem hitfőállásokat kell kiépíteni, hogy oda megérje menni. Most odáig már nem megyek el, hogy mi van, mint régen abban a csúnya rendszerben, ahol ha lementél mondjuk Mezőkövesdre tanárnak, akkor kaptál egy lakást. Tehát, hogyha összefoghatod a bérlakásprogrammal, amiben az ápolónők, az orvosok, a tűzoltók és a tanárok előre kerülnek, akkor most megint milyen stratégiákat nyitsz ki, hogy lehet motiválni azt, hogy itt ez megint arra a polcra kerüljön föl, ahol megéri ebbe a szakákba lenni, nem csak, hogy csodálatos gyerekeket nevelni, csillogó szempárokat, hanem egyébként megéri a fizetés is, és megéri mellé az, hogy mi előbbre kerülünk a sorrendbe. Mondjuk, amikor lakásról van szó, két 24 éves ember azt mondja, hogy én hát itt Pesten nem fogok, nem valószínű, de ha lemegyek Kövesdre, vagy lemegyek Miskolcra, vagy lemegyek Kistelekre, akkor kapok. Jó. Szóval, hogy na mindegy. Van ötletem egyébként, még egy kicsit ülök ilyen sarkokban, jó, ehhez kapcsolódik az a kérdés, hogy miért van az vajon, hogy az elmúlt, mondhatom, évtizedekben, hogy a kultúrával nem akar senki kampányolni. Tehát lehetett bérrel, árral, áfával, mindennel. A kulturális élettel. Péterrel néha ezen szoktunk egyébként, mármint hogy nem szkanderezni, csak úgy néha így mondom, hogy azért néha napján azért beszéljünk már erről is, vagy ő is, többet, egy kicsit. Szerintem a fontossági sorrendben még nincsen meg az a plusz idő, mert azért lássuk be, hogy egyébként a civilizációnkból a művészet fog fennmaradni. Ugye nagyon sok közgazdász és nagyon sok pénzügyi szakember utcatábláját azért nem tudod felsorolni. De ott ülnek a parlamentben. Értem, csak hogy úgy egyébként, amit hagyunk hátra unokáinknak, a népünknek, nemzetünknek, Európának, az valószínű az alkotás. Tehát ez az, ami emberré tesz minket. Ez lesz a mi civilizációnkon ez lesz a tábla, hogy mi mit értünk el ezeken a területeken. Talán még a tudomány. És ugyanakkor, hát ez a művészethez sorolom én a könyvet. Szóval, hogy ez általában akkor tud előtérbe lenni, hogyha azért a többi megvan. Amíg, hogy van, előbb a hason, aztán a morál mondja, ugye a Kódus operában mondja ezt a Kocsma Jenny, hogy először ezeknek a dolgoknak rendbe kell lenni, biztonságba kell lenni, és ez az a pluszköltés, ha minden oké, és megvagyunk, és van munkánk, van hol lakni, nem vagyunk éhesek, akkor már tudunk ezzel is többet foglalkozni. Ez szerintem azért nem kampányolnak, mert ezekkel a dolgokkal ez az ország sajnos az elmúlt 20 évben keményen el volt maradva. És amíg ezek a szorongató létkérdések vannak, addig nem tudunk azt mondani, igen, éhesek lesztek, de lesz ingyen múzeum. Hát ez nem fog, már bocsánat, nagyon sarkítok, nem akarok ennyire sarkítani, de amikor az alapellátás mindenben meg egy optimális vagy egy normális szintet elér, akkor szerintem az emberek egyébként is úgy gondolom, hogy akkor lesznek fogékonyak rá. Tehát akkor van energiájuk, akkor ki tudnak rá nyitni,
akkor bátrabban járnak színház, jobban költenek rá, azt mondják, hogy jó, ez belefér, akkor a gyereket most akkor be tudjuk iratni gitárra. Szóval ezek így épülnek össze ezekben a dolgokban, és én ebben nem vagyok türelmetlen, és egyébként nem vagyok csőlátású, hogy már pedig a kultúra akkor is. Tisztában vagyok vele, hogy mi a fontossági sorrend. És az én életemben is mi. És egyébként, ha úgy nézem, akkor persze az oktatás a kultúrától nem elválasztható, tehát ezért az egészségügy, tehát hogy egészségügy, oktatás, gazdaság, és akkor ezek úgy, ez a hármas ez úgy áll a lábán, na, akkor viszont tanítsuk meg a gyerekeket arra, hogy tiszteljék embertársai, ez alapvetően kéne, de hogy egyébként akkor jön az a plusz, amitől magát jóléti társadalomnak nevezi valami. Azért mégis én azt gondolom, hogy nem lenne baj, hogyha egy-két művész ott ülne a parlamentben, ha jól gondolom, akkor Kukorelli Endre volt az utolsó, és lásd, mi lett belőle, 2 év után hagyta abba és unt rá, és azóta hát senki. Tehát akkor nem is lehet azt várni, hogy nagyon furcsán érzem magam most ezen a színpadon, de hát itt vagyok. De igazad van. Tehát a Pécsi Ildikó volt, Kukorelli Endre, tulajdonképpen nekem az a kedvencem, amikor így mondta, hogy na gyerünk, kultuszminiszter akar lenni. Na mondjam el egy embert, aki ebbe a szakmából jött, legalább egyet. Valami, talán író. Ki volt hogy hívták még az első kultuszminisztert, amikor megkapták? András Falvi. Nem az András Falvi volt? Igen. Ki volt ez az író? Vele még dolgoztak. Na jó, nem jut eszembe. Most szégyellem magam, de utána ezek. Nyilván szóval, nem a Csurkára gondolsz. Ezt már elmondtam ilyen helyben, még egyet haknizok a Csurkával, mert egyébként egyik kedvenc történetem, hogy nekem volt a Máté Gábor mellett a Horvai István, ő vett engem igazán föl, akkor még csak tanársegéd voltam Máté Gábor, és mentünk le hozzá nyáron, és őt Auschwitzban megásatták vele a sírját. És ültünk ott a Balatonon, meglátogattuk Pista bácsit, harmadévesek voltunk, és így mentünk föl, valami kis fröccsöt ítéltek meg. Egyébként a Csurkájával is itt szoktuk átdolgozni a színdarabokat. És így mutatott, így mondom, mi? Hát igen, ő a Pesti Színházban induló Csurkának, amikor ő is fiatal volt, a kortárs darabjait együtt próbálták meg színpadra tenni, nagy rendezője volt a Csurkának. És ebből ezt megérni, hogy ez történik valakivel utána. És akkor mondom, és most hát nem, Pista hülye lett, elvitt a politika, nem, olyan tehetséges ember. Nem. És úgy legyintett ő, aki a legjobban üvölthetett volna, olyan valami emberbaráti megértéssel, és ehhez tartozik az, hogy valakit így hátulról átölelt a Csurka, ránézett a nő, mi, ha nem ismersz meg? Dehogy nem, Pista, de mi van veletek? Hogy vagytok, jól vagytok? Pista! Te nem olvasod, amiket írsz? Hát ez tényleg volt benne, hogy ez Jézus. De... Én ezeket az emberi történeteket, egyébként ezeket a nagyon sanyarú, szomorú, és nyilván a rendszerváltáshoz, az elnyomáshoz, az antikommunizmushoz, és nagyon sok mindenhez kapcsolódó dolgokat, annyira szeretném, hogyha mi társadalom magunk mögött hagynám már. Tehát olyan jó lenne, már nem erről kéne beszélni. Én azt hiszem, hogy azok a fiatalok, akik itt ülnek, meg ott vannak a szigetekben, meg ott nyomták az aláírás gyűjtéseket heteken keresztül. Szóval ők azok, akik már nem nagyon érdekel, hogy kinek mi volt a nagyapja. Nagypapát hova, miért vitték el? Én is mondhatnám, lépjünk már tényleg túl, mert sokkal fontosabb dolgaink vannak, mint hogy így a múlt ködébe veszve még acsarkodjunk egymásra. És szerintem tényleg a Tisza közösség ezt abszolút felismerte, és ez egy nagyon, nagyon egyszerű, ám bátor, oly nehezen megvalósítható, és mégis mindannyiunk által áhított állapot, hogy ez a nemzet jóba legyen egymással már végre. Hogy ne azt nézd, hogy onnan bal oldalon nevelkedtél föl, mert te azt hoztad, mert jobb oldalon, mert olyan székely gyökereim voltak, én azt kaptam. Szóval, hogy ennek itt már valami, tényleg rég arról kell szólni, hogy valami jó, valaki szorgalmas, valaki megfelelő, vagy nem az, hogy honnan van becsatornázva, honnan érkezett, kik a felmenői, ezek már ne. A saját önálló jogon való előrejutás, az végre ebbe az országba, urambátyám helyett megszülessen.
És én akkor szerintem tényleg akkor elvégeztük a házi feladatunkat, hogyha ezt a nagy, borzalmasan nagy, állandóan toljuk magunk előtt ezt az árkot, ha ezen át tudunk egyszer lépni, akkor ez a kis nemzet egyébként szerintem tényleg csodákra képes. Ez végszónak jó? Szerintem jó. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm én is, nagyon Nagy meghallgattam.